Sziasztok, Rédei Katalin vagyok, ez most egy nagyon gyors és rövid videó lesz arról, hogy mit kell csinálni ahhoz, hogy egészen biztos, hogy verifikálva legyen az e-mail címünk. Ez azért fontos, mert újabban a szponzoroknál nem is jelenik meg a meghívottak listájában a név mellett, hogy az e-mail cím nincs verifikálva. Ráadásul volt egy csomó ember, aki már beküldte az adatait, és mégsem volt az e-mail címe verifikálva, és már megvolt a zöld pipája, és mégis kiderült, hogy nincs verifikálva az e-mail címe. Igaziból nem találtam én, meg úgy tűnik, hogy más se nagyon arra vonatkozó információt, hogy ez milyen következményekkel jár. De miután ez egy félperces, vagy egy egyperces tevékenység, vagy teendő, ennek ellenőrzése, én nagyon erősen ajánlom, hogy mindenki kivétel nélkül, aki nem 100%-ig biztos abban, hogy ezt megcsinálta, az végezze el ezt, amit most meg fog mutatni. Jó? Nehogy az legyen, hogy ki van pipálva, föl vannak írva a jutalékok, elérkezzünk a 92. naphoz, elkezdjük kikérni a pénzt, és akkor hirtelen csak azt látjuk, hogy valamiért mégse akar nekünk fizetni az oldal, és fogalmunk nincs róla, hogy miért. Nehogy ez legyen az oka. Úgyhogy ezen nem újon csináljátok meg, én azért ezt a videót most nagyon gyorsan megcsinálom. Tehát be kell lépnünk, ez a képnézegetős oldalnak, ugye akkor a belépő oldala, amikor nem vagyunk automatikusan belépve, én most nem vagyok automatikusan belépve, mert az előbb volt nagy takarítás a gépemen. Most belépek, hogy kiléphessek, mert általában a legtöbben úgy érkeztek be, hogy itt már ott van a felhasználó nevetek. Ha valaki beírja ezt a whitepins.com/shop/user/sign-in címet, tehát remélhetőleg ez mindenkinek már le van mentve a gépére, és ezt a táblát kapja, akkor nem kell belépni, akkor annyi a teendő, hogy erre a linkre kell kattintani. Tehát itt a login fölött didn't receive confirmation instructions. Jó, tehát erre kattintunk, akkor itt megjelenik ez a tábla, ide beírjuk az e-mail címünket. Na most, utána ezt meg kell nyomni ezt a gombot. Én meg fogom most nyomni ezt a gombot, és fogok kapni egy piros táblát, azt fogja kiírni, hogy error hiba. Akinek ugyanígy történik, mint nekem most mindjárt látjátok, igen. Tehát aki ezt látja, az megnyugodhat, azt jelenti, hogy rendben van, ellenőrizve van az e-mail címe. Azt nem tudom nektek sajnos most megmutatni, hogy mi van akkor, amikor nincs, illetve mit ír ki, de mindenképpen vagy egy kék, vagy egy zöld táblát ír ki, és valami olyasmi van írva, hogy kiküldtük újra, vagy kiküldtük a verifikációhoz, vagy a konfirmációhoz, vagy nem tudom, hogy hívják ezt, szükséges e-mailt. Ilyenkor a teendőd a következő. Abba a pillanatban, amikor ez a tábla megjelenik, átlépsz a Gmailedbe. A Gmailbe a beérkező levelek között azonnal ott lesz egy no-reply feladójú levél, összesen 3 sor, az egész egy darab linkkel. A linkre rákattintasz, és amikor a linkre rákattintasz, azt fogod visszakapni válasznak, hogy köszönjük, most már verifikálva van az e-mail címed. Ha utána ezt a folyamatot újra megcsinálod, akkor már ugyanezt a piros táblát kell, hogy kapd. Jó? Még megmutatom gyorsan, hogy mi van akkor, hogyha be vagytok lépve. Tehát, hogyha amikor ideértek, akkor ugye bent vagytok, akkor ugye ki kell lépni először. Hát, invalid, igen, mert jelszót váltottam valamelyik nap. Jó, egy pillanat türelmet kérek, belépek és kilépek, és megmutatom, hogy akkor hol találjátok meg ezt a táblát. Jó, tehát hogyha amikor ide érkeztek, és itt van a nevetek, akkor az alsóra, ha németre van állítva, akkor a második.
tehát az alsóra kell kattintani, ki kell lépni, és itt a kék Facebook alatt itt van egy Register Now, nem az kell nekünk, hanem a Login via mail, tehát belépés mail címmel. És akkor már is visszajön ez a tábla, ahonnan elindultunk az előbb. Jó, és akkor ezt kell megnyomni újra, illetve egyszer, tehát még egyszer akkor ide beírod az e-mail címet, megnyomod ezt a szürkét, Gmail, a Norepli feladójú levélbe rákattintasz a linkre, és 1000%, hogy rendben vagy. Ezt légy szíves csináld meg akkor is, ha van pipád, akkor is, ha nincs pipád, akkor is, ha úgy emlékszel, hogy valamire kattintottál, akkor is, ha nem emlékszel, hogy kattintottál. Kivétel nélkül ezt mindenki csinálja meg, én ezt tudom ajánlani, és akkor biztos, hogy az e-mail címe ellenőrizve van. Ez még mindig nem jelenti azt, hogy az irodájába az összes adata rendben van, nem jelenti azt, hogy elfogadták, tehát ettől még neki nem lesz se 10 pontja, se 20 pontja, erre nem ad pontot, ez csak egy ilyen biztonsági dolog. Jó, tehát ettől még az irodába bőven lehetnek problémák. Ellenben azt kell még egy mondatot mondanom, hogy amíg én ezt nem csináltam meg az első 2 napba, addig bocsánat, itt, meg itt nem volt nevem. Üres volt. És nem tudtam kitölteni adatokat, tehát semmit nem tudtam kitölteni. Amikor én ezt megcsináltam, akkor megjelent a nevem. Jó? És akkor még egy mondat, hogy merültek föl problémák, hogy nem akarja tárolni, valamiért nem akarja tárolni. Akármikor, akármit beírtok, mindig meg kell nyomni ezt a gombot, ez a mentés. Jó, és akkor itt fönt meg kell, hogy egy kék tábla jelenjen. Én ugye most nem változtattam semmit, de megnyomom a mentést. Ha minden rendben van, akkor ez a kék tábla meg kell, hogy jelenjen. Ha pedig nem, akkor ahol a probléma van, ott lesznek ilyen piros vonalak, és mutatja, hogy ott van valami gond. Lehet, hogy ékezet, lehet, hogy ide valaki ír egy pontot, az nem kell. Lehet, hogy a telefonszámát rossz formátumba írta be. Lehet, hogy a nevébe vannak hosszú ők, meg ilyenek, azt nem szereti a program. Jó? Na, akkor ennyi volt ez a mai videó, tényleg csak egy ilyen villáminformáció. Lájkot kérek szépen, hogyha hasznos volt. Köszönöm szépen, további jó munkát, sziasztok!